tök jó, mert állíthatós, szóval minden csaptába belefér. Jó, ez már tényleg kellett, na, hogy itt mosogatógépen. Nagyon szomorú. Tervem, hogy mindent szeretek, ami világít, meg RGB-s, meg minden. A WC ködöbe kell beletenni, és mozgásérzékelős, és világít. Na jó, ha valaki erre azt mondja, hogy nem menő, az hazudzik. Nem is kell pisélnem, de most egy kedertáma. Nem egy trón. Anyás! De híres vagyok arra, hogy imádom a kifejezetten gyerekes dolgokat. Ez is egy ilyen termék lesz, és akkor ezt lehet rá rajzolni. És akkor, hoppá, így el is lehet. Ó, mit írjak erre?